Várjál. József Attila, Kései sirató. 36 fokos lázban égek mindig, és te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy őszi tájból, és sok kedves nőből próbálok összeállítani téged, de nem futja már, látom az időből. A tömény tűz eléged. Utoljára szabad szállásra mentem, a hadak vége volt, és ez összekúszálódott Budapesten. Kenyér nélkül üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztbe, hoztam krumplit, a zsákban köles volt már. Neked én konok csirkét is szereztem, s te már sehol sem voltál. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad, édes emlőd és magad. Vigasztaltad fiat, pirongattad, s lám, család, hazug volt kedves szavad. Levesen hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra szentem. Most zsíros nyírkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, te vacsorádat hoztad el, kértem én, miért görbítetted hátad mosásnak, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Nem lenni igyekszel, és mindent elrontsz árnyék. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nő, ki csal, és hiteget. Suttyomban elhagytad, jajongva szült elevel hitedet, cigány vagy, amit adtál, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kér káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém. A gyermek, aki csügg anyja szerelmén, észreveszi, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Küzd hát a